A rút kiskatya. Egyszer régen, réges-régen egy faluszéli udvarház kertjében egy kacsa ült a fészkében, és türelmesen kotlott a tojásain. Addig-addig ült, míg végül felrepettek a tojáséjak, és egymás után bújtak elő a kiskacsák. Egyszer csak annyi pelyhes kiskacsa vette körül a kacsamamát, hogy alig tudta megszámolni őket. Jaj, drágaságaim! Na lássuk csak, mindenki megvan! 1, 2, 3... Ó, hol a negyedik? Hát ez a tojás még nem kelt ki? Mit volt mit tenni? Kacsamama visszaült a fészkébe, és türelmesen várta. Csak várta, és várta, hogy kikeljen az utolsó tojás is, de semmi sem történt. Én a helyében feladnám. Ezeket az óriás tojásokat nagyon nehéz ám kikőteni. Csak az idejét vesztegeti. Eltelt egy óra, aztán már kettő is. Végtére csak megpattant a nagy tojás héja is. Ejha! De nagy kacsa vagy te, és milyen más a formád is. De se baj. Na gyertek, gyerekek, induljunk az úsztatóhoz. Kacsamama letipegett kicsinyeivel a vizes árok partjára, és sorra a vízbe terelte őket. A kiskacsákat nem is kellett nagyon bíztatni, alig csobbantak a vízben, már föl is bukkantak, és csak úsztak a víz tetején. A rút kiskacsa is ott lubickolt közöttük. Hé, te, neked milyen ronda szürkék a tollaid? Aztán elindult velük a majorba, ahol az öreg kacsa és a többi szárnyas élt egy nagy udvarban. Maradjatok szépen mellettem, és legyetek nagyon udvariasak az öreg kacsához. Jaj, olyan szépek a fiókáid! Csak ez az egy ilyen szerencsétlen formájú. Ha, legjobb volna, ha újra kiköltenéd. Ugyan, hagyjátok már, nem vétette senkinek. Védte az anyukája, de hiába védte, a szegény kiskacsát mindenki csak csúfolta és bántotta. Túlságosan nagy, túl szürke, milyen csúnya hosszú a nyaka. Rút kiskacsa azt se tudta, hová legyen bánatában, amiért olyan rút. Még aznap este elhatározta, hogy világgá megy, ezért nekifutott és átröppent a kerítésen. De alig, hogy földet ért, a kismadarak ijetten rebbentek szét. Jaj, még ők is megijednek tőlem, olyan csúnya vagyok. Szégyenében lesütött szemmel tipegett el a bozótosból a nádas felé, ahol vadkacsák tanyáztak. Meghúzódott egy nádcsomó mellett, és egész éjszaka pihent. Reggel a vadkacsák keltették. Hát te miféle szerzet vagy? Jó reggelt kívánok, én egy kis kacsa vagyok. Fertelmesen rút vagy kacsának, még házi kacsának is, csak be ne házasodj a családunkba. Szegény kiskacsa csak csendben bújt továbbra is a nád között, és néha kortyolt egyet a lábfizéből. Figyelj, csúfpajtás, állj be hozzánk vadkacsának vándorolni. Nem messze van egy másik nádas, ott csinos kiskacsalányok vannak ám. Talán neked is szerencséd akad, ha mi már párt választottunk. Úristen, mi történt? A két vadkacsa befordult a vízbe, pirosra festve azt. A szegény kiskacsa ijedten bújt még mélyebben a nád közé, de hirtelen egy irdatlan nagy kutya termett mellette. Zihált, rémisztően ugatott, már-már elkapta, de aztán mégis otthagyta a kiskacsát. Ó, milyen szerencse, olyan rút vagyok, hogy még a vadászkutya sem akar a fogai közé venni. Meghúzódott és várt másnap reggelig az elindulással. A kiskacsa egyedül járta a vidéket. Sok vízen úszkált, kedvére búdácsolhatott. A többi állat nem szólt hozzá, mert olyan rút volt. De a meleg nyarat borús ősz követte, és az egyik este gyönyörű, hosszú nyakú fehér madarak repültek át a mocsár felett. Hattyúk voltak. Ó, te szép madarak! Bárcsak velük repülhetnék! Nem sokára lehullott az első hó, beköszöntött a tél. A kiskacsának folyton úsznia kellett, hogy ne fagyjon le körülötte a víz, de a lég minden éjjel kisebb és kisebb lett. Végül elhagyta minden ereje, és belefagyott a jégbe. Másnap reggel egy paraszt talált rá, feltörte körülötte a jeget és hazavitte. Bent a házban a melegtől felé lett a dermedt kiskacsa. Nem sokára jobban is lett, így a gyerekek játszani akartak vele, erre úgy megijedt, hogy csapkodva elmenekült. Közben feldöntött egy kanna tejet, ezért a paraszt feleséget dühösen kergette a seprűvel körbe-körbe a házban. Még szerencse, hogy az ajtó nyitva volt, és a kiskacsa kimenekült a frissen esett hóba, aztán eltűnt a zord hóesésben. Ó, a szegény kiskacsa olyan szomorú volt. Visszatért a jeges mocsárhoz, és az egész telet ott töltötte. Hosszú volt a tél, ám egy reggel aranyszínű napsugár ébresztette a kiskacsát. Felborzolta a tollait, és meghallotta a kakukk kiáltását. Itt a tavasz, végre megérkezett!
A kiskacsa kitárt a szárnyát, és újult erővel úszott be a tó közepére. Az orgonabokrok ágai illatozva hajladoztak a kristálytiszta tóvize fölé, és a nádak közül három gyönyörű hattyú siklott elő. Odaúszok hozzátok, gyönyörű madarak, nem bánom, ha halálra vagdaltok, amiért olyan csúf vagyok. Lassan a szép madarak felé úszott, lehajtotta a fejét, és úgy várt. De amikor meglátta a tükörképét a vizen, nem hitt a szemének, hiszen nem egy rút kiskacsa nézett vele szembe, hanem egy csodaszép fehér hattyú. Gyere ide hozzánk! Kiáltotta a legfiatalabb hattyú. A kiskacsa odaúszott a többi hattyúhoz, ők pedig megcsodálták a szép fehér tollait és kecses nyakát. Te vagy a legszebb hattyú, akit valaha láttam, mondta a legidősebb hattyú. A rút kiskacsa büszkén borzolta a tollait, és végre megtudta, hogy hova is tartozik valójában. Tomi és a kutyus. Tomi nem szerette a kutyákat, sőt egy kicsit még félt is tőlük. Amikor az utcájukban végigment, mindig hangosan megugatták. Egyik nap hazafelé menet találkozott egy farkas kutyával. Már épp el akart szaladni, amikor Peti megkérdezte. Tomi, te hova rohansz? Így félsz a kutyáktól? Hát mindig megugatnak. Nem baj, ha ugatnak, attól még nem bántanak ám. De én akkor is félek, mondta Tomi és bement a házba. Másnap Tomi elutazott a nagymamájához vidékre. Vonattal ment. Vonat ment alagútban, hídon és hegyen völgyön át, míg végül odaért. Nagymama az állomáson várta. Szia, Tomi! De rég láttalak, hogy megnőttél. Gyere, induljunk haza, vár a vacsora! Elindultak a falu végére, de egy hatalmas birkanyáj állt a útjukat. Nagyi, most mi lesz? Hogy jutunk haza? Ne is törődj vele, Tomikám! Itt jön Gubanc, a juhászkutya, ő majd elrendezi őket. Gubanc kettőt ugatott, hármat szaladt, és a birkák már el is tűntek az útról. Hazaértek, jól megvacsoráztak. Reggel az erdő szélén szedret szedtek a süteményhez, amikor a bokorból egy lógófülű, zsemlebarna kutya ugrott elő, és körbe-körbe futkározott Tomi körül. Vaki! Lépett ki a vadász a fák közül. A vadász kutya már vigyázülésben pózolt Tomi mellett. Csak a fülét dugta a kezéhez, hogy egy kis vakarást kaphasson. Derék kutya ez! Épp most zavarta el a rókát a falu szélén. Csak éppen elvárja, hogy mindig fültövön vakarjam. Már sajog a kezem a sok vakarástól. Segíthetek, mondta Tomi, és vakarta a lógó fülecske tövét állva, ülve és fekve is, míg el nem zsibbadt a keze. Kész, mondta Tomi. Köszönöm, Tomi, te vagy a legjobb vakaró, akivel valaha találkoztam. Szívesen, mondta Tomi, és integetett Vakinak. Elindultak hazafelé, már épp a kapun mentek volna be, mikor a szomszéd bácsi átkiabált. Szomszédasszony, jöjjön segíteni, hát a fodor megellik. Jaj, megyünk Septiben, mondta Nagyi, és szaladtak a szomszédhoz. Négy kis kutya született, egy fekete, egy fehér, egy barna, és a legkisebb foltos volt. Ő lett Tomi kedvence. Tomi minden reggel korán kelt, és enni adott fodornak, fodor pedig enni adott a kicsiknek. De az egyik reggel eltűnt a kis foltos. Tomi kereste őt a kecskéknél, a nyusziknál, a csirkéknél, de sehol sem találta. Végül a tyúkolnál furcsa nyűszítésre lett figyelmes. Alulról jött. Az oll mellé hasalt és felkiáltott. Megtaláltam! De hiába szólongatta, foltos csak keservesen nyűszített, és nem jött elő. Tomi bemászott az óla alá, közben megcsípte egy csalán, belekönyökölt egy pocsolyába, de végül csak odaért foltoshoz, és látta, hogy a kutyus lába beleakadt egy drótba. Ne félj, kicsi kutya, majd én kiszabadítalak, mondta Tomi. Ahogy kibújtak, a szomszéd bácsi megdicsérte. Tomi, megmentetted ezt a jószágot. Jutalomból te adhatsz neki nevet. Akkor legyen foltos, mondta Tomi. Hiszen olyan foltos. Rendben, de úgy látom az a frányadrót veled is elbánt. Add ide a kezed, leragasztom a bibidet. Köszönöm. Nem baj, ha még egy kicsit simogatom, mert holnap már haza is kell utaznom. Egész este simogatta a kis foltost, aztán elköszönt. Reggel Nagyi elkísérte a vonathoz. Tessék egy kis útravaló, aztán vigyázz magadra, Tomikám! Rendben! Szia, Nagyi! Tomi felszállt és hosszan integetett. Aztán kinyitotta a kosarat, de nem hitt a szemének. Juhi!
Hát mégis velem jössz, foltos! És Tomi már soha többé nem félt a kutyáktól. A három kismalac. Hol volt, hol nem volt. Volt egyszer három kismalac. Röfi, Töfi és Döfi. Egy nap az anyukájuk így szólt hozzájuk. Malackáim, mi már felnőttetek, itt az idő, hogy saját házat építsetek. El is indultak mindhárman, vígan dalolva járták a mezőt. De ahogy az erdő szélén sétálgattak, a sötét rengetegben meghallotta éneküket egy gonosz ordas farkas. Jaj, de finom falatok, ezekből jól belakok. Szondítok még egyet, de holnap malacot ebételek. Röfi, a legidősebb malac egyszer csak így szólt. Testvéreim, én itt már megállok, nádat szedek és házat formálok. Jól van, Röfi bátyánk, jó munkát kívánunk, aztán ha van időd, vendégségbe várunk. A többiek még el sem tűntek a láthatáron, Röfi már zsip-zsup nádat szedett és össze is tákolta a házát, aztán lefeküdt lustálkodni. Ment tovább a két kis malacka, amikor Töfi megszólalt. Testvérem, én is már megállok, fát vágok és házat eszkábálok. Jó van, Töfi bátyám, jó munkát neked is, aztán látogass meg, ha időd engedi. A faházépítés már nehezebb munka volt. Töfi kidöntötte a fát, fűrészelte, rakta a deszkát, el is fáradt rendesen, mire a faház kész lett. Közben Töfi is ment, mentegélt, majd egy szép tisztáson megállt. Tovább már én sem megyek, téglát égetek, ha nehéz is lesz, erős házat építek. A téglaház volt ám az igazi munka. A kis malac a téglát égette, cipelte, malterral szép kötésbe tette. Már alig-alig bírt a szusszal, de csak rakta és még mindig rakta, amíg egy takaros ház nem kerekedett belőle. A nagy munka végeztével ő is lepihent. A három kis malac még javában szundított, mikor az erdőben az ordas gyomra ismét hangosan korogni kezdte. Nem várt soká a farkas. Az első kis malac Röfinát házához ment és bekiáltott. Kis malac, engedj be, vagy én megyek be értel. Lerombolom a házad, és azonnal véget. Ordas, farkas, fekete, engem aztán nem kapsz be. Akkor is ebéd lesz belőled? Azzal a farkas jó nagy levegőt vett, és egy szuszra elfújta a nádházikót, mintha fel sem építették volna. De a malac fürgén kiugrott, és elszaladt a testvéréhez, hogy bekéreckedjen. A farkas éhen maradt, és kelletlenül továbbállt a második, fából készült házikóhoz, hogy ott is bekiabáljon. Hé, te malac, engedj be, vagy én megyek be érted. Lerombolom a házad, és azonnal véget. Ordas, farkas, fekete, engem aztán nem kapsz be. Akkor is ebéd lesz belőled. Azzal a farkas jó nagy levegőt vett, és fújt, aztán még egy nagy levegőt, és második szuszra elfújta a faházikút is. Csak pár deszka maradt a helyén, de Röfi és Töfi még időben kiugrottak hátul, szaladtak Döfihez. A farkas már azt se tudta, mit tegyen dühében, olyan éhes volt, hogy a fatörzsöt is majd megrágta, de azért csak elmenetelt az utolsó téglaházhoz, hogy bekiabáljon. Malac, engedj be, vagy én megyek be, érted? Lerombolom a házad, és azonnal véget! Ordas, farkas, fekete, engem aztán nem kapsz be! Akkor is ebéd lesz belőled! A farkas most is jó nagy levegőt vett és fújt. Aztán még egy nagy levegőt vett és megint fújt. De hiába fújta és fújta, a téglaház meg sem mozdult. Rajtam aztán nem fogtok ki. Okosabb vagyok a rókánál. Ki is találtam, hogy lesztek falatok a vacsorámnál. Azzal a létrát a háznak támaszva felmászott a tetőre, és azon nyomban beugrott a kéménybe. De hiába volt ám a nagy furfangja, mert a legkisebb malac tűzhelyén egy hatalmas üsben forrt a víz. Az ordas a kéményből egyenesen a forró vízbe csuppant, és ó, még a fájdalmasnál is fájdalmasabban égette meg a hátsóját. A farkas hanyat homlok menekült ki a kéményből, el a háztól, vissza a sötét erdő mélyére, és soha többé nem fájt a fog a malac húsra. Ordas, farkas, fekete, minket ugyan nem kapsz be! Azóta Röfi és Töfi is megépítették a saját kis téglaházikójukat, és boldogan éltek, míg meg nem haltak. Csirkemirke. Egy szép napon Csirkemirke éppen kapargatta a földet az udvaron, hát ha talál egy-két finom falatot, amikor hirtelen fentről valami ráesett a fejére. Te
jóságos úristen, hát mindjárt leszakad az ég. Megyek, ezt el kell mondanom a királynak. El is indult, de nem ért messzire, mikor találkozott a barátjával, Kakasnyakassal. Hát, te meg hová mész ilyen sietősen? Kérdezte. Megyek és elmondom a királynak, hogy mindjárt leszakad az ég. Én is veled megyek. Szóval Csirkemirke és Kakasnyakas együtt siettek a király palotájába, de útközben meglátták, ahogy Kacskakacsa úszik a tavon. Hát ti meg hová mentek? Kérdezte. Megyünk és elmondjuk a királynak, hogy mindjárt leszakad az ég. Én is veletek megyek. Hápogta Kacskakacsa, miközben felborzolta a tollait. Szóval Csirkemirke, Kakasnyakas és Kacskakacsa együtt siettek a király palotájába, de útközben találkoztak Libaligával. Hej, hát ti meg hová mentek így együtt? Kérdezte. Megyünk és elmondjuk a királynak, hogy mindjárt leszakad az ég. Én is veletek megyek, gágogta Libaliga. Szóval Csirkemirke, Kakasnyakas, Kacskakacsa és Libaliga együtt siettek a király palotájába, de a következő sarkon találkoztak Pulykamulykával, aki megkérdezte. Hát ti meg hová mentek, hogy sietősen ezen a szép nyári napon? Nem lesz ez már olyan szép nap többé. Menjünk és elmondjuk a királynak, hogy mindjárt leszakad az ég. Én is veletek megyek, mondta Pulykamulyka, és együtt mentek tovább. Szóval Csirkemirke, Kakasnyakas, Kacskakacsa, Libaliga és Pulykamulyka együtt siettek a király palotájába, de akkor hirtelen találkoztak Rókamókával, aki megkérdezte. Hová mentek, oly sietősen, ti gyönyörű leányok? Megyünk és elmondjuk a királynak, hogy mindjárt leszakad az ég. Ó, ez aztán igazán fontos üzenet, mondta Rókamóka. Ismerek egy rövidebb utat a király palotájához. Kövessetek, akkor hamarabb odaértek. Szóval Csirkemirke, Kakasnyakas, Kacskakacsa, Libaliga és Pulykamulyka mindnyájan követték Rókamókát, aki bevitte őket az erdőbe, egy sötét lyukhoz, ahol 5 éhes kis róka várta az apukájukat, hogy hozzon nekik vacsorát. Mit szépítsük? Itt lett a vége Kakasnyakas, Libaliga, Kacskakacsa és Pulykamulyka életének, akik szép sorban besétáltak a rókajukba, ahol a róka család jó ízűen megette őket. Csirkemirke volt az utolsó a sorban. Meghallotta, ahogy Kakasnyakas sikoltozik a tollesőben, mint egy sziréna. Sarkon fordult és olyan gyorsan hazafutott, amilyen gyorsan még csirkét nem láttál szaladni. Csirkemirke soha többet nem indult el, hogy megmondja a királynak, hogy leszakad az ég. Tomi mesék. Tomi és az almafa. Tomi imádta az almát, mert olyan édes, savanyú és ropogós is, és a nagy almafáról maga szedhette le ősszel. De kár, hogy télen nincs alma, sóhajtott Tomi. Petinek támadt egy ötlete. Főzzünk almakompótot, akkor télen is lesz jó sok almánk. Oké, mondta Tomi. Peti elment a boltba cukorért, Tomi pedig kisétált a kertbe, hogy jól teleszedje a kosarát almával. Észrevette, hogy az alsó ágakon már egy darab sincs. Persze, mert eddig minden nap onnan csemegézett. Hiába nyújtózkodott, ugrált, nem ért el egyet sem. De meglátott egy szép piros almát a fűben. Fel akarta venni, amikor valami megszúrta a kezét. Áucs! Kiáltott fel Tomi. Bocsi, megszúrtalak? Kicsit, de nem fáj. Hé, te sünnyi, honnan van neked ilyen szép almád? Majdnem 2 teljes napot vártam rá, mire végre leesett. Te ugye nem veszed el tőlem? Nem, dehogy, majd én is szerzek, valahogy. Mász fel a fára! Tényleg, abban úgyis jó vagyok. Tomi próbált felmászni a fatörzsön, de túl vastag volt. Próbálta elérni az ágat, de túl magasan volt. Végül pont fel akarta adni, amikor egy pókocska ereszkedett az arca elé a fáról. Szia, Tomi! Hát te meg mit csinálsz itt? Próbálok felmászni a fára egy kis almáért, de nem nagyon sikerül. Szerintem próbáld meg létrával. A vadláson pont láttam egyet. Hú, ez tök jó ötlet, köszi! Tomi felment a poros padlásra és lecipelte a létrát. Így már könnyen feljutott az ágra. Mászott az almák felé a vastag, a közepes, végül a vékony ágon, de egyszer csak recs! Letört a faág, még szerencse, hogy nem zuhant le. Az egyik ágon talált egy fészket. Szia, kismadár! Segítesz nekem almát szedni? Segítenék, de én nem tudom ám leszedni azokat a nagy almákat. Csak a kukacokat húzom ki belőlük, nézd! És kihúzott egy megtermett zöld kukacot a legközelebbi almából. Kérsz? Most nem, köszi! De épp, hogy kimondta, egy jókora alma huppant a fején.
Hey! Ez üzemi terület, nem játszótér, mondta a mókus, aki éppen almákat hordott az oduba. Szia, mókus! De szép almád van, én is szeretnék ilyen szép almákat a kompóthoz. Segítesz? Jaj, nem érek én rá segíteni, fel kell töltenem az édéskamrámat télire, és még nincs egy szemdióm sem. Ó, ebben segíthetek, nekünk van egy csomó a kamrában, hozok neked egy tányérral, cserébe pedig segítesz nekem almát szedni, jó? Oké, mondta a mókus. Tomi már mászott is lefelé, fent kézzel kapaszkodott, lent lábbal támasztott, aztán csupsz, leugrott, legalább 1 méter magasról, egy egész tál diót hozott a kamrából. Tessék, mókus! Köszi, Tomi! Ó, te megkorzsoltad a kezed a mászásnál! Itt egy csepp tapasz! És leragasztották a bibit. Tomi a fa alá állt a kosarával, és felkiáltott. Jöhet! Egymás után hullottak az almák, Tomi ügyesen elkapta őket, így gyorsan tele lett a kosár. Köszi, mókus, ez gyors volt! Tomi adott még a sülinek is egy almát ajándékba, aztán besétált a házikóba. Peti pont megjött a boltból a zsák cukorral. Sikerült elég almát szedned? Persze, simán ment! Nekiálltak és annyi almakompótot főztek, amennyi egész térre elég volt. A három morcos bakkecske. Egyszer régen, nagyon régen élt három bakkecske. Mindhármat úgy hívták, hogy morcos. Egy nap fel akartak menni a hegyre, hogy jól megtömjék a bendőjüket. A hegyre vezető úton egy híd emelkedett, amin át kellett kelniük. De a híd alatt élt egy undok troll, akinek a szeme akkora volt, mint egy focilabda, és az orra olyan hosszú, mint egy piszkavas. Elsőként a legkisebb morcos bakkecske kelt át a hídon. Kikopácsol a hidaskámon odafenn! Mordult fel a troll. Ó, csak én vagyok, a legkisebb morcos bakkecske. Éppen a hegyre megyek, hogy jól belakhassak. Most akkor jól bekaplak. Ó, ne! Kérlek, ne kapd be! Olyan kicsi vagyok, hogy a fél fogadra sem vagyok elég. Várd meg inkább a bátyámat, ő sokkal nagyobb, mint én. Á, akkor tűnj el! Mondta neki a troll. Egy kis idő múlva jött a második morcos bakkecske. Kikopácsol a hidacskámon odafenn! Ó, csak én vagyok, a második morcos bakkecske. Éppen a hegyre megyek, hogy jól belakhassak. Most akkor jól bekaplak. Ó, ne! Ne kapd be engem! Várj meg inkább, míg a nagy bakkecske bátyám megérkezik. Ő aztán sokkal nagyobb, mint én. Nagyon jó! Végre jól lakhatok! Akkor tűnés innen! Mondta a troll. Rögtön jött a nagy morcos bakkecske is. Kikopácsol a hidacskámon odafenn? Én vagyok az, a nagy morcos bakkecske. Most akkor jó bekaplak. Hát gyere, ha úgy megéheztél. A troll felmászott a hídra, hogy végre jól belakmározzon, de a látványtól tátva maradt a szája. A nagy morcos bakkecske úgy nekirontott, hogy a troll szemei a fülén bukkantak ki, a patáival pedig porrá zúzta a gonosz szörnyetek csontjait. Aztán szépen felment a hegyre. Ott a morcos bakkecskék úgy belakmároztak, hogy alig tudtak hazavánszorogni. És tám még mindig olyan kövérek, ha azóta csak le nem fogytak. A kis piros tyúkocska. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy kis piros tyúkocska, aki egy nagy farmon élt. Ezen a farmon voltak neki barátai. A lusta kutya, a punyat macska és a sárga kacsa. Egy nap a kis piros tyúkocska magokat talált a földön. Rögtön eszébe is jutott, hogy majd azokat jól elülteti. A tyúkocska megkérdezte a barátait. Ki segít nekem elültetni a magocskákat? Oh, hát én nem. Miau, hát én sem az viher. Én sem. Akkor bizony én fogom, mondta a tyúkocska. Szóval a kis piros tyúkocska elültette a magocskákat. Mikor a magokból kinőttek a palánták, a tyúkocska megint megkérdezte a barátait. Ki segít nekem learatni a búzát? Hú, hát nem én. Miau, hát én sem a sziher. Nem, én nem. Akkor bizony én fogom, mondta a tyúkocska, és egy maga szépen le is aratta a búzát. Mikor már egy szál búza sem állt ki a földből, a kis piros tyúkocska megint megkérdezte a barátait. Ki segít nekem elvinni a búzát a malomba, hogy ott aztán lisztet őrüljünk belőle? Oh, nem én. Ja, hát én sem. Én sem.
Oké, akkor bizony én fogom, mondta a tyúkocska, és egymaga cipelte a búzát a malomba, ott leőrölte lisztnek, aztán visszavitte a nehéz lisztes zsákot a farmra. A kis piros tyúkocska nagyon elfáradt, de azért megint megkérdezte a barátait. Ki segít nekem megsütni a kenyérkét? Én nem. Hát én sem a sziher. Hát én sem. Na jó, akkor bizony én fogom, mondta a tyúkocska, és megsütötte a kenyérkét teljesen egyedül. Mikor a kenyérke megsült, a kis piros tyúkocska megint megkérdezte a barátait. Ki segít nekem megenni a kenyérkét? Hát majd én. Miau, én is. Meg én is. Na, azt már nem, mondta a tyúkocska, és egy ültő helyében megette a kenyérkét. Tomi mesék. Tomi és a dínó. Tomi és Peti bent voltak a házikóban, és leckét írtak. Kész a kettes? Nekem is. Kész a hármas? Nekem is. Kész a négyes? Hé, nincs is négyes. Tudom, csak ellenőriztem, hogy figyelsz-e. Már csak az olvasásházi volt hátra. Egyetlen feladat. Olvas el 5 oldalt egy könyvből. Nem már, 5 oldalt, inkább tabletezzünk. Oké. Beugrottak az ágyba, elővették a tabletet, de az le volt merülve. Drága kenyér, ezt jól kifogtuk. Á, nem baj, gyorsan feltöltődik. Tomi ügyesen feltette a töltőre, de észrevett valamit az asztalon. Nézd, Peti, dínók! Ó, Muti, de szuper, nézzünk bele! Oké, a nagy dínókönyv. A dínók korában óriás vulkánok ontották magukból a hamut. A földet sűrű páfránybozót borította, ami fölé hatalmas fák nőttek. Az ég pedig tele volt megtermett rovarokkal. Hey! Jobb lesz, ha elindulunk. Krétakorban a dinoszauruszok uralták a földet. Éltek dínók a földön, a vízben és a levegőben. Voltak óriás dínók. Hello! De egészen picik is. Hello! Bármekkorák is voltak, mindig tojásból keltek ki. A triceratops tojás például akkora volt, mint egy sárga dinnye, és egyszerre rengeteg volt belőle a fészekben. Biztos? Igen. Szia, neked csak 2 tojásod van? Sajnos igen, a többit elsodorta a víz az éjszakai viharban. Mi segíthetünk. Tényleg? Hát persze, te csak várj itt. Elindultak, követték a sáros vízfolyást a hegyoldalban. Vigyázz, Tomi, csúszós a sár. Mentek tovább. Vigyázz, Tomi, csúszós a fa. Vigyázz, Tomi, csúszós a lapulevél, mondta Tomi, és letépett egy óriás levelet az út mellől. Beleültek és lecsúsztak a sáros mederben egészen a hegylábáig. Azonnal meg is találták, amit kerestek. Szent tehén, az összes tojás ripityára tört. Hey, dino! Nem én voltam. Nézzétek, itt egy épp tojás. Ez szuper! Indulnunk kell, mindjárt sötétedik, mondta a kis dino. Mentek sárban, óriás fűben és sziklák között is. Nagyon elfáradtak, leültek pihenni. Tomi, vigyázz! Mondta a kis dino, de közben már el is indult alattuk a szikla. Egy óriás százlábú! Fúj! Hey, dino! Nem én voltam! De észre se vették, hogy egy óriás szempár figyeli őket a bozótból. Jaj! Egy vérszomjas gigaprotkos T-rex! Meneküljünk! Futottak, rohantak, sprinteltek, amíg egy sziklafalhoz nem értek. A francba, ez zsákutca! Hé, nektek van kezetek, másszatok fel! És Tomiék már másztak is a meredek falra. A tojás végre biztonságban volt, de a kis dino még lent ugrált. Nem tudok felmászni! Tomi lelógott, Peti tartotta, és még épp, hogy fel tudták húzni. Ma éhen maradsz, hihihihi! Ezt megúsztuk, de tovább mászni már nem tudunk, túl meredek! Majd én felviszlek titeket. 100 lábbal könnyebb mászni. Ti csak kapaszkodjatok a hátamra. És egy perc alatt fent voltak a hegytetőn. Köszönjük, 100 lábú, hogy segítettél. Nem is vagy annyira undi, mint gondoltam. Hát, köszi. Látom, megkarcolt az egyik szikla. Tessék, itt egy sebb tapasz. És leragasztották a bibit. Gyorsan visszaértek a triceratops mamához. Hello! Sziasztok! Tessék, az egyiket megtaláltuk.
Ó, de jó, köszönöm. Ti vagytok a legjobb dínómentők, akikkel valaha találkoztam. Ezért, ha egyszer kikel a tojásból, úgy fogják hívni, hogy Tomi. Vagy Peti. Vagy valami ilyesmi. Most én voltam. Már éppen repedezett a tojáshéj, amikor valaki csengetett. Tomiék mentek ajtót nyitni. Jöttök, strandras kacok! Tök szuper idő van! Hát persze, hogy megyünk, úgyis megvan az öt oldal, ugye? Á, volt az 15 is! És mindnyájan elmentek strandolni. Iratkozzatok fel!